következő videóban egy teljes test mobility flow-t fogtok látni, kérlek tartsatok velünk. Helyezkedjetek válszéles terpezbe, engedjétek le a fejeteket, és kezdjétek el a két vállatok között oda-vissza forgatni a fejeteket. Tartsátok ott az egyik oldalt, és kezdjétek el le, valamint fölbiccenteni a fejeteket. Úgy, hogy végig egyik oldalra forgatjátok a fejeteket. Forgassátok át másik oldalra, és előre-hátra mehet a biccentés. Jó, vissza előre a fej, mozgatod előre, mozgatod hátra. Tudod egészbe húzni az álladat, és kitolni előre a fejedet. Jó, következőbe egyik kéz tenyér fölfele néz, másik kéz lefele, és nézek a felfele néző telén irányába, csípőmmel, sarokkal elfordulok, nyújtózok egyik oldalra, másik oldalra. Jó, kezemet behajlítom, forgatom lefele és fölfele. Nyitom, és zárom a könyökömet. Még egyszer, és most tolom fölfele magas tartásba, és zárom a könyököt, próbálom a lapockát összeérinteni hátul a kettőt, és nyújtózok fölfele, zár a lapocka, zár a könyök, lehúz a váll, és föl megint. Jó. Helyezkedjünk térd előtámaszba, két kéz egy vonalba, térdünk szintén egy vonalba helyezkedik el, a hátunk egyenes, törzsünket egy picit megfeszítjük, és megyünk előre hátrafele, hintáztatjuk a csípőnket. Körzünk egy nagyot balra a felső testtel, és körzünk egyet jobbra. Könyököket nyújtva tartjuk, csuklóra támaszkodunk, valamint a vállainkra. Törzsemet ismét megfeszítem, lapockámat zárom, és nyitom. Tolom fölfele kezeimmel magamat, majd ejtem a mellkasomat, és mintha össze szeretnék csípni valamit a két lapockámmal, zárom. Nyitom, zárom, kilégzésre nyit, belégzésre zárom. Jó. Bal kezünket tarkóra helyezzük, bal könyökkel érintem a jobb karom alkarját, és forgatom a felső hátamat. 5-ször egyik oldal, 5-ször pedig a másik oldalra. Cseréljük meg a kezet. Belégzésre érint, kilégzésre forgatok. Még kettőt csinálunk. Egy, és kettő. Bal karunkat helyezzük hátra. Forgassuk a vállakat. És másik oldal.
Helyezzük vissza a kezünket, lépjünk fel a jobb lábakkal a kezek mellé, kicsit csúszunk hátrébb a bal lábunkkal, mellkas nyomjuk előre, hátunkat egyenesítsük, belégzésre érintem a talajt, kilégzésre még hajlított kézzel húzom a könyökömet, egész hátra, meddig csak tudom, 3-szor ismételem. Belégzés, kilégzés, belégzés, kilégzés, és csinálok még 3-at, most úgy, hogy a kezemet már kinyújtom magas tartásba, és forgatom a felső háti részt. Ha meg volt a 6 darab, akkor cseréljünk lábat, és lépjünk fel a bal lábunkkal a két kéz mellé. Bal könyök érint, belégzés, kilégzésre hajtott kézzel, húzom a könyököm, belégzésre érint, kilégzés. Csinálunk 3 darabot, és 3 darabot forgatásnál nyújtott kézzel. Még egyet. Jó, lépjünk vissza a jobb lábunkkal a kezünk mellé, és a jobb kezünkkel kezdjük el kifele tolni a térdünket, úgy, hogy a talpunkat lent tartjuk a talajon. Most helyezzünk hátra a medencét, nyújtsuk a jobb lábunkat, és hajoljunk előre. Jövök előre, eltolom a térdem, jövök hátra, hajolok előre a nyújtott láb irányába. Ezt 3-szor megismétlem, és utána lábat cserélünk. Bal kézzel nyomom kifele bal lábamat, bal térdemet, a talpamat próbálom minél inkább a talajon tartani, és vissza hátra, ráülök sarokra, hajolok előre. Jó. Bal lábunkkal lépjünk föl keresztbe, tegyük le a térdet, nyújtsuk hátul a jobb lábunkat, hátunk egyenes, talppárán támaszkodjunk meg hátul, emeljük el a térdeket, és cseréljünk lábat. Jobb lábat tesszük előre, egyenesítem a lábat, és vissza. 3-szor ismételjük a feladatot. Jó, maradjunk is ebben a helyzetben, csúsztassuk előrébb a jobb lábunkat, bal lábunkat húzzuk fel. Ismét a Z-ülésben helyezkedünk el, lábak derékszöget zárnak be, hajolok előre egy, első lábra, jövök föl, hajolok a hátul lévő láb irányába, forgatom oldalra a törzsem, jövök előre, és jövök hátra. Még egyszer előre. És hátra. Cseréljük meg a lábakat. Ismételjük meg még 3-szor. Jó.
és forgassuk meg a térdeket. Próbáljuk most a kéz nélkül. Jó. Helyezkedjünk el pillangóülésbe, húzzuk közel a bokánkat magunkhoz, szorítsuk le a lábunkat könyökünkkel, és engedjük vissza. Ismételjük meg 3-szor a feladatot. Jó. Helyezkedjünk jobb lábra, jobb sarokra fogunk ráülni. Bal kezünkkel támaszkodunk a bal lábunk külső felén, jobb kézzel nyomjuk kifele a térdünket. És hogyha tartottuk ezt a pozíciót, és azt érezzük, hogy megfelelőképpen rá tudtunk ülni a jobb sarkunkra úgy, hogy lent tartottuk a talajon, akkor kéz segítségével üljünk át a másik oldalra. Jobb kéz támaszkodik hátul, és ráültem a bal láb sarkára, jobb lábfejem pedig fölfele néz. Kéz segítségével ülök át, és jövök vissza. Hogyha meg tudjuk csinálni, akkor próbáljuk meg elemelni a kezeket, ráülni egyik lábra, lábfej fölfele néz, átülni másik lábra. Egy kicsit hosszabb gyakorlat következik, helyezkedjünk ismét Z-ülésbe. Sarkokat húzzuk egy picit beljebb, hátul lévő lábat is, és helyezkedjünk olyan pózba, hogy föl tudjuk magunkat nyomni előrefele. A bal láb szár marad alul, jobb lábbal lépek ki előre, és engedem le a csípőmet a jobb sarkamra. Jövök visszafele, teszem le hátul a lábam, visszaülök, és megismételem 3-szor ezt a gyakorlatot. Hogyha megvolt a 3, akkor cseréljük meg a lábakat. Jobb lábat is egy picit közelebb húzom, bal sarkamat is tolom előre fel a csípőm. Felálltam, bal lábbal kilépek, engedem le a csípőmet. Jó, két láb sarkon támaszkodik, kezünk hátul, és csak forgassuk meg a térdeket. Következőben feküdj hanyat, bal lábadat tedd keresztbe a jobb térdeden, forgasd el jobbra a csípődet és térdeidet, és kezd el lefele torni a bal térdedet. Majd fordulsz vissza, csere, jobb térd keresztbe, balra forgatom el, és a jobb térdemet tolom lefele. Majd vissza. Ismételhetjük ezt is. 3-szor mindkét oldalra. Jó. Álljunk föl és álljunk vállszéles terpezben. Karunkat emeljük magas tartásba, figyeljünk arra, hogy a mellkasunkat egy picit kinyomjuk előre, hátunk egyenes, a karok egész magas tartásba, próbáljuk a fülünk mellett tartani a kezeket. Belégzésre guggoljunk le, kilégzésre tegyük le a kezünket, nyomjuk kifele a
könyökkel a térdeket, és forgassuk el egyik oldalra a kezünket. Ahogy visszaérkezik, tolom kifele a térdem, forgatom a jobb kezemet plafon irányába. Majd csinálok egy magas tartást. Vissza leteszem a kezeket, előre sétálok a kezeimmel, fekvőtámasz helyzetbe kerülök, és elkezdem tolni felfel a csípőm, sétálok fel a kezeimmel, leérintem a talpamat, megtartom egy picit ezt a helyzetet, egyenes a hátam, térdek nyújtva, visszasétálok a kezeimmel, legugolok, és magas tartásba állok föl. Ez volt egy kör, ebből ismételjük meg újra a gyakorlatot. És felállhatunk. Kicsit rázzuk le a kezünket, lábunkat, és pihenjünk meg egy picit.